Sziasztok, srácok! Én Szikla vagyok, és most focis kártyát fogunk nyitni. Ez az első videóm. A standard packet már megvettem, az albumot, de most egy dobozt szeretnék veletek kinyitni. Tépjük föl. Jó, nem sérült a doboz. Ugye a papírborító. Na. Elég szép doboz, ez a legfrissebb kiadása az Adrenaline XL-nek. És kapunk is két nagy kártyát, na ez meglepetés. Egy Robert Lewandowskit és egy Endricket. Szóval ez már az 5. nagy kártyám. Jön ide Lewandowski megy Haaland mellé. Endrick meg a másik mellé. És kapunk még egy Toni Kroos-t. Szépen csillog az idei Limited Edition. Bemegy négyük közé. És kapok még egy Varga Kevint, aki magyar. Ez egy elég jó doboz, úgy látom. Belülről kék, nem nagy cucc, igazából a külső fedője a szép. Ezt ide is rakjuk. Ennyi csomagot fogunk ma kinyitni, összesen 7-et, ha jól tudom. Igen. Na, és akkor kezdjük is. Az első. Bocsánat, egy picit hülyén nyitom a csomagokat. Na. Az első kártya egy Devri, aztán jön egy Isaac Touré, aki a Marseille játékosa. Utána jön egy Darwin Núñez, egy kapus. Szerintem ő már megvan, de mindegy. Kapunk egy Benfica logót. És egy Double Trouble Lációs Philip Anderson. És Zacchini. Jön a következő csomag. Na, meg volt fordítva, mindegy. Egy Robert Lewandowski megy ide mellé. Ő egy fans favorite. Utána jön egy teammate Leroy Sané. Aztán jön egy Locatelli. Utána kapunk még egy Elliotot. Utána jön egy River Plate logó. Elég szép. És egy Time Machine Bonucci. Na akkor folytassuk is. Persze, hogy elszakadt, na mindegy. Jó, akkor ennek már úgyis mindegy. Ja, várj, ezt a Bonucci-t inkább ide rakom föntre. Sőt, inkább ide. Hoppá, várjatok csak egy picit. Nem maradt egy Luka Modric az egyik csomagban. Egy captain, megy Lewandowski mellé. Na, folytassuk is. Egy Alvaro Morata.
A következő teammate egy Aaron Ramsdale, aztán jön egy Neymar, ő biztos hiányzott, aztán jön egy Ederson, aztán jön egy Dominator, Vlahovic. Hoppá, na mindegy. Az első teammétünk egy Bischbeck. Mi? Ja, Jan Bischbeck, egy német hátvéd. Hát ilyen álsó speed feje van, de mindegy. Aztán egy Smith Rowe. Ő egy csatár. Bocsánat, középpályás. De a támadó értékei jobbak, mint a középpálya. Na mindegy. Lehet, hogy támadó középpályás. Utána jön egy Kudus. Az Ajax játékosa. Aztán jön egy Bremer. Kapunk egy Ajax logót. És aztán jön egy Antoine Griezmann fans favorite. Idén nagyon sok nagy kártyát adnak el. Már 5 nagy kártyám van, úgyhogy csak egy nagy kártyás packet, egy alapot, vagy egy starter packet, és egy dobozt vettem. A dobozban nem is számítottam rá, hogy kapok. Na, akkor folytassuk is. Egy Frankie de Jong. Egy Soulé. Aztán jön egy Jan Sommer. Utána kapunk egy Titán Christensent. Utána jön ez már megvan nekem, szerintem. De milyen szép. Lehet, hogy ezt eladom. Ennek nagyon jó statjai. Na mindegy. És utána jön egy Trouble Inter. Hogy csillag. Hát ezeket nem sikerül most kinyitnom, jó, mindegy. Picit fáradt vagyok. Már megint elrontottam. Az első egy Lemar, teammate. Utána jön egy Kéza. Aztán jön egy Sanchez, Renato Sanchez, igen. Aztán jön egy Bayern logó. Utána kapunk egy... Wow. Egy Mbappé. De szerintem ez is meg volt. Utána kapunk egy Captain Palmer Jászost, aki Gomez. Elérkezünk az utolsó csomaghoz. Egy Mannion. Aztán jön egy Rodrigo. Utána jön egy Tahirovic. Na, az utolsó 3 kártya. Az első egy Captain Kyle Walker. Utána jön egy River Plate-es Homergrown. Szerintem ő is megvan, de most ez lényegtelen. És az utolsó kártya egy Topmaster! Upamecano. Nagyon szép. Alá is van írva.
Na, köszöntem szépen, hogy néztetek. Gyorsan berakom az Uba Meccano-t közben az albumba. Igen, pont meg is van ő. A River Plate-es. Most ez lényegtelen. Na és akkor rakjuk be az utolsó kártyát. Az nem megy bele. Na, bent is van. Köszönöm szépen, hogy néztetek. Sziasztok!